Szervusztok, üdvözöllek benneteket a Haladónak a 2022 évi utolsó adásába, hiszen már december 29-e van, 2 nap és itt a szilveszter. Viszont megenyhült az idő, úgyhogy gyorsan kaptam az alkalmon én is, és hát kijöttem itt a Majosligeti Horgász Parkba, hiszen tegnap nézegettem a Facebook bejegyzéseket, és láttam, hogy ez a víz is jégmentes, és tegnap már azért szépen tudtak rajta fogni halat a srácok. Bízom benne, hogy én nekem is sikerül 1-2 halat elcsípnem. Úgyhogy ez az epizód, ez egy ilyen hidegvízi, téli, jégveszte utáni pontyozás, hiszen egy pár napja be volt azért a tónak fagyva közel 80%-a, és most olvad ki, mikor voltak ezek az őrült nagy szelek. Ugye gondolná az ember, hogy tél van, és hát a gyerekkoromban szó se lehetett arról, hogy télen horgászunk, vagy legalábbis léghorgászat volt zömében, viszont teljesen átalakul lassan a klímánk, és hát bizony lehet készülni arra, hogy ilyenkor télidőben is még tudunk horgászni, akár január közepéig is. Remélem, hogy így lesz. Horgászat szempontjából remélem, egyébként én ezt aggasztónak tartom, de hát erre most nem nagyon tudok mit tenni. A magam módján próbálok persze vigyázni a környezetemre, de hát azt gondolom, hogy nagyobb léptékben, nagyobb cégeknek is kellene erre gondolni. Na de félre ezekkel a komorabb gondolatokkal, most akkor koncentráljunk a horgászatra, lássuk azt, hogy mi lesz ez a mai téli horgászat. Hát mi az, amivel én készülök egy ilyen téli horgászatra? Nagyon sokféle lehetőségünk van, hiszen klasszikus értelemben a élő csalis horgászat szokott ilyenkor dívni, viszont hát most nehéz volt már beszerezni élő csalit, horgászboltok sem készleteztek már be ebből, úgyhogy én is egy metódozással fogok ma próbálkozni, főleg azért, mert tudom, hogy azért ezen a tavon még ilyen tájon is jól működik. Ehhez természetesen hoztam magammal egy kis beáztatott pelletet, itt van mellettem, már ki is van készítve. Ezt én otthon már előre bekevertem este, hiszen ilyenkor, mikor hideg van már, nem annyira szerencsés ebbe a pár fokos vízbe kevergetni ezeket a pelleteket, sokkal kényelmesebb otthon még a garázs melegébe ezeket összeállítani. Az Akrofnak a Candy Cream nevű pelletjével fogok ma horgászni, ez egy ilyen világos barna színű 1,7 mm-es kis mikropellet, nagyon kellemes, édes aromája van, és ezt még én megturbóztam egy kis Dynamite Baits F1 Sweet pellet szókkal, azzal lett egy kicsit föláztatva ez a pellet. Durván az 1 kilóhoz egy 5 deci vizet tettem, amiből 2 deciliter volt ez az aroma. Ennek az a lényege, hogy egy nagyon jó kis felhőt képez a vízben, egy ilyen kis tejfölszerű, ilyen kis tejszerű kis ködöt képez a kosár fölött, és azt tapasztaltam, hogy ilyenkor nagyon szeretik már a halak ezt a fajta kis figyelemfelkeltést. Ha már a figyelemfelkeltésről van szó, akkor mindenféleképpen meg kell említenem ezt a kis granulátumot. Használom ezt a Red Shatra névre keresztelt adalékot. Ez egy nagyon finom, ilyen flow angol morzsaszerű kis optikai tuning, mondjuk úgy. Ezt szoktam mindig hozzátenni ilyenkor a pellethez, hogy legyen egy pár kis színes szemcse is. Illetve hát természetesen hoztam magammal egy kis 4 mm-es pelletet, de csak módjával, tehát nagyon keveset fogok majd hozzátenni.
aminek ilyenkor szerintem jelentősége van, bár nincsenek már kőbevésett szabályok, tehát még akár vajsavas kajával is lehet még ilyenkor halat fogni. Én mégis inkább ezekre az édesebb kajákra esküszök, úgyhogy van itt nálam egy kis édesítőszer, hogyha kell, akkor ezt az egyébként is édes kaját, akkor még megpróbálom még egy kicsit tovább édesíteni, amennyiben ez szükséges. Aromáknak a szerepe ugye ilyenkor fölértékelődik, nagyon sokan használnak nagyon sokféle aromát, van, aki ezekre a fufókákra esküszik, és szinte vöröslik előtte a víz, van, aki inkább ezeket a zseli állagú aromákat részesíti előnybe. Én most ezekkel fogok próbálkozni, van itt nálam egy pár féle ilyen sűrűbb konzisztenciájú aroma, ezt fogom majd a kosárra majd rátenni, próbálkozom majd vele. A horgászat az hogyan nézzen ki? Kétféle módszer van erre. Az egyik ugye az a klasszikus keresőhorgászat, amikor az ember dobál 5-10 percenként jobbra-balra, vagy pedig az, hogyha kiválaszt egy fix támpontot, és azt szépen elkezdi etetni minél pontosabban, és akkor vélhetőleg egy olyan óra múlva, ha mozognak a halak, már pedig én azt gondolom, hogy most fúj egy kicsit a szél, illetve a nagy szél, ahogy fölverte a jeget, én szerintem beindította a halakat, tehát biztos, hogy most elkezdték keresni a táplálékukat. Én bízom benne, hogy egy ilyen kis halcsapat elém téved, akkor azon a szépen összeállított egy ponton, ahova én horgászom, meg fogom tudni őket tartani, és egy pár azért el sikerül majd csípni belőle. 3 botot hoztam most magammal, az egyik a legfinomabb, ez egy 370-es, 45 grammos ilyen hibrid kosárral, open-end kosárral szerelt, kézzel tölthető ez a kosár, ez 45 grammos, mint mondtam, a bot az pedig egy 370-es Ethos Distance bot. Ezzel fogok egy ilyen 50-60 méteres távolságon horgászni. Az a tervem, hogy nem nagyon akarok messzire horgászni, hiszen minél rövidebb a táv, annál pontosabb lehet a horgász. Viszont, hogyha mégis minden kötél szakadna, és nem tudnám erre a rövidebb távra kicsalogatni a halakat, akkor van itt mellettem még egy 4 méteres, egy 100 grammos Ethos, ezen egy 50 grammos kosár van, illetve van nálam egy Horizon X Pro 130 grammos bot, ezen is még most 50 grammos kosár van, de ezt azért készítettem ki, hogyha föltámadna esetleg a szél, és nem tudnám már megdobni pontosan esetleg azt a benti távot, hogyha a rövidebb távon nem jön a hal, akkor erre még fölrakhatok egy 70 grammos kosarat, és azzal is kényelmesen meg fogom tudni dobni a megfelelő távolságot, ahol majd a halakat remélem, hogy sikerül majd fogni. Hát a csalik tekintetében is nagyon sokféle csali létezik. Én ilyenkor is ezeket a 6-8 mm-eseket szoktam használni, extrém esetben még kisebbeket, a horoggal egyetemben, tehát a horog méret az mindig ugye igazodjon a csalinak a méretéhez, hogy ki legyen szépen balanszírozva. Én most ezeket a 8 mm-es csalikat fogom majd próbálgatni. Sárga, narancssárga, pink és fehér, ez a 4 alapszín megtalálható ebbe a kis készletbe. Van belőle egy olyan, hogy édes kukorica. Én szerintem ezzel fogok ma próbálkozni. Meglátjuk, hogy tetszik-e a halaknak. Még egy nagyon fontos dolog a téli horgászatok során, az egyik és talán ami a legfontosabb, az az öltözködés. Látjátok, hogy én is be vagyok öltözve termoruhába, termocsizmába. Ez egy nagyon vastag, ilyen szőrös belsejű kabát, amit fölvettem. Van egy nyakvédőm, egy jó meleg sapkám is, illetve van itt egy termosz tea, mert azt gondolom, hogy ilyenkor lábról fázik az ember, illetve felülről, és hogyha a lábat meg tudom védeni egy jó termocsizmával, amiben egyébként még egy jó termozoknit is húztam, akkor egy jó forró teával pedig felülről tudom magamat majd melegíteni. Van még nálam egy termokabát, hogyha nagyon fázom, akkor föl fogom venni, egyelőre kényelmesen tudok ebben mozogni, dobni is sokkal kényelmesebb, illetve hát hál' Istennek nincs olyan hideg. Reggel ugye -1,5 fok volt, vakarni kellett az autót, de most már azt gondolom, hogy föl fog kúszni a hőmérőnek a higanyszála ilyen 5-7 fok környékére. Legalábbis ebben reménykedem. Természetesen egy horgot kell először is választanom. Most egy 18-as előkére kötött horoggal kezdek, és ezzel a kézzel tölthető kosárral. De itt magam előtt leellenőrzem a vízben, hogy hogyan működik ez a csalim. Aha, jól van. Fasza lesz. Na, akkor beállítjuk a bottartót is most már frankón.
hátsót is, hogy kényelmes legyen. És hát ilyenkor is fontos az, hogy legyen valami üteme a horgászatnak. Jó, hol is már kellemet kell cserélni ebbe az órába. És hát az elején egy 5 perces ütemmel kezdek, utána majd egy óra elteltével remélem, hogy megy be annyi kaja, hogy megjelennek rajta a halak, ha nem, akkor pedig megyek a benti távra. Jól esik egy csészemeleg tea ilyenkor azért. Hűvös van. Nincs egyenlőre érdeklődés, de majd lesz. A lényeg az, hogy kimoljuk a vízparton és nem kuppan a kosár. Jött az aroma ideje, most már egy kis aromát tolok én is rá. Beteszem ide a kosarat, és akkor elnézzünk egy ilyen eper aromát, egy ilyen jó, sűrű, zselészerű. Ezzel egy kicsit meghintem a tetejét a csalinak. Beburkolom. Mehet is vissza a helyére. Hát, hogyha ez az édes eper dzsem, egyébként nagyon frankó ez az aroma, mert tényleg ilyen természetes eper. Illata van, íze van. Elég mély a víz előttem. Egy 5-ös biztos van. Következő alkalommal színt váltok. Ez a pink volt fönn, és átváltok szerintem egy fehérre. Meglátjuk hát, hogyha ez a színez jobb kontrasztot jelent a halaknak, és hamarabb felfedezik. Hát egyelőre nem sok sikerrel jártam, eltelt már 2 óra hossza a horgászatból. Kitartóan horgászom ezt a 65 métert egész pontosan. Néha egy-egy belepöccintésem egyébként van, tehát kell ott lenni életnek. Le is cseréltem már a horgot is egy kicsire, egészen pici 14-es horoggal horgászom, és egy nagyon pici, ilyen 4-5 mm-es maximum a csalim. Hát, hogyha annyira óvatosan táplálkoznak itt a hideg vízben már a potykák, hogy még ez is számít nekik, hogy mekkora a csali. Minél a legkisebb rászívásra is a szájába kerüljön, erre appellálok. De az idő viszont remek, hál' Istennek kisütött szépen a napocska. Ennek köszönhetően meg is olvadt itt körülöttem minden, úgyhogy a reggeli fagyot felváltotta a sár, ami egy kicsit kellemetlen, főleg ebben a nagy termocsizmába. Nem azért, mert melegen van benne, hanem mert beleragad a csár is. Ez nem annyira fasza. Bízom benne, hogy azért itt a idővel szépen betermelt pelletre megjelennek majd a halak. Legalábbis egyet jó lenne fogni. Már ilyen óévbúcsúztató gyanánt is. De hát meglátjuk, hogyha nem fogok semmit, az se zavar, legalább jó levegőn voltam. Egy kicsit lemozgom a karácsonyi beiglit. Mellettem csumáig fogogatnak egyébként halat.
legalábbis hallottam már a hangjukat, hogy fogtak egy-két pontyot, nem nagy tömegbe, meg velem szembe is egy-két szákolást láttam, de hát nyilván azért ez a víz is ilyenkor télidőben messze nem olyan, mint amilyen nyáron. Ugye nyáron jártam itt többször is vaglerezni, pelletvaglerezni, nagyon szépen fölállnak itt víz közé a halak, hiszen rendkívül mély a tó, de ilyenkor nem látok a vízfelszínen egyetlen egy fordulást se, egyetlen egy jelét se annak, hogy itt halak lennének. Úgyhogy próbálkozunk a fenéken, meglátjuk majd, hogy valami jön-e. Végig skáláztam már az összes ilyen aromámat, ananászos, epres, robinredes, milyen volt még, mangós, mindegyiket végig zongoráztam, nem hozott átütő sikert egyelőre még egyik se. Közben annyit variáltam, hogy ezzel a csoki narancsos sticky liquiddel megragasztottam egy kicsit a pelletet, hogy a becsapódást jobban bírja, illetve ezt a mély vizet. Megpróbáltam, ide magam elé bedobtam egy kis gombócot belőle az oldódását. Szépen egy helyen terül el, úgyhogy nem tudja elvinni az áramlat se. Nem, mint hogyha most nagy áramlat lenne ebből az időbe, de mindenféleképpen biztos az, hogy a kosár az leér a fenékre, benne marad a pellet, és ott van ez a kis csali a pellet kupacomnak a tetején, már csak a halakat kellene megvárni. Hát előveszem a hosszú puskát, és megpróbálok beljebb menni, mert úgy tűnik, hogy ez a rövid táv ez nem akarja adni a halat. Most egy pár próbálkozás erejéig bemegyek a ilyen 90 méteres távra. Nem akartam pedig, mert nem szeretek nagy távolságra horgászni, ha nem muszáj. De most úgy tűnik, hogy muszáj lesz. Vagy legalábbis egy próbát mindenképpen megér, hogyha megnézem ezt a benti távot. Nyilván ez egy 130 grammos bot, ehhez azért egy masszívabb horog kell, ide egy 12-es erősebb horgot teszek föl, hiszen egy vékony picike horoggal azt gyanítom, hogy kitépném a halból, főleg ilyen nagyobb távolságon. Nagyobb biztonságot ad, hogyha egy erősebb horog van. Fölteszek ehhez is egy 8-as csalit, mert de tegyünk fel egy narancssárgát, olyan még nem volt. Mert a 8-as csali ez pont frankon kibalanszírozza, és egy órát rászánok erre a keresőpecára. Most ennek a keresőpecának az lesz a lényege, hogy minden egyes dobásra eltöltök egy 5-7 percet, és utána pedig ráhúzok a távolságra, és megyek szépen ilyen méterenként, 2 méterenként beljebb, megpróbálom megkeresni a halcsapatot, és ahol rájuk találok, előkapom majd gyorsan a jelölőfilcemet, itt is van, és gyorsan megjelölöm azt a pontot, ahol kapást tudtam kicsikarni, és akkor utána arra a távolságra fogok majd horgászni. Szépen lehet egyébként legyező alakba is jobbra-balra menni, én most megpróbálok egyre beljebb menni, és megpróbálom azt a távolságot megkeresni, ahol a halak most reményeim szerint tartózkodnak. Erre rászánok egy óra van, egy jó órát, másfél órát, közben egy-egy dobás erejéig még majd azért ránézek majd a etetett helyemre, legalábbis arra a helyre, ahova már egy jó adag pelletet szépen betermeltem, mert hát ha oda találnak a halak, és ott sikerül fognom egyet, meglátjuk majd, hogy mi lesz. Hát szinte hihetetlen, de az első dobásra sikerült kapást elérnem, úgyhogy nagy tanulsága a mai napnak, hogy ez az egy pontba történő horgászat nem igazán működik. Keresni kell a halat, és hát szerencsém volt, mert ahogy fölvettem ezt a
benti botot, rögtön az első dobásra sikerült is akasztanom egy halat, szép kapása volt. Elcsavarta, minthogyha nyár lenne. Nem nagy hal, de ilyenkor minden halnak örül az ember. Nem is olyan rossz kis hal ez. Így, december végén. Na gyere kis koma. Lakodás az itt a szája sarkába. Nem tudom, hogy akart volna, se tudott volna elmenni szegény. Úgy. Mutatlak. Gyönyörű szép kis potyka. Hú, de jó hideg. Nagy gyorsan engedem is vissza, ne kínlasszam. Menjél öreg. Hát kíváncsi leszek, hogy a következő dobásra is abba a távolságba sikerül-e halat fognom. Mert ha igen, akkor nagy mázlim van, hogy első dobásra beletaláltam a halcsapatba. Hát úgy tűnik, hogy csak véletlen szerencsém volt azzal az egy dobással, ami elcsavarta. Nem volt több kapásom a benti távon, úgyhogy visszajöttem az etetésre. Pontosabban az etetésem mögé horgászok most egy 5 méterrel. Bízom abban, hogy esetleg egy pár halott össze kódorgott. Ami viszont nagyon érdekes, hogy mellettem a srácok nagyon jól fogják a halat, és azt mondták ugye, hogy zigrigeznek. Úgyhogy megnézem majd a szereléküket, mert ez egy nagyon érdekes dolog, hogy ilyen hideg időben, így tél közepén is ez az zigrigezés itt tud működni. Nyáron tudom, hiszen a felszín közeli peca az nagyon jól működik, itt a pelletvaglerezés, ez a pelletvaglerszerű úszóra, kosárra gyúrt kajával történő horgászat, és most valami ilyesmit csinálnak ők is. Bordás kosárral horgásznak, egy 70 centis előke van fellebegtetve a fenéktől egy 70 centire, és fogják jól a halat egyébként, tehát ha most verseny lenne, akkor igen, el lennék kalapálva. Hát holnap a versenyre gyakorolnak, remélem, hogy összejön nekik a versenyen is majd ez a technika. De át fogok majd menni, megnézem ezt a technikát, és ki fogom majd én is próbálni, hiszen látom, hogy működik. Nekem pedig ez a egy pontba történő horgászat, illetve a kereső horgászattal is, hát volt ez a talált halam egyelőre, több nem, de még nincs vége a napnak. Hát ennyi volt a mai haladó, ennyi fért bele, mennem kell most már haza, úgyhogy befejezem a horgászatot. Azaz egy darab pontyot sikerült fognom, mondjuk ne panaszkodjak, mert a múltkori tribái kalandom alatt az egy 3 nap alatt sikerült egy darab halat fogni, most meg azért csak egy ilyen szűk 4-5 órás horgászat alatt sikerült egyet kivarázsolnom a vízből, szó szerint.
Próbáltam keresőhorgászatot végezni, azzal sem tudtam csak egy kapást kicsikarni, ugye azt láttátok, illetve az etetésre ráhorgászva, körbehorgászva, mögé horgászva, elé horgászva, jobbra horgászva, balra horgászva próbáltam még meg halat fogni, nem sikerült. Mellettem ugye mondtam, hogy ilyen zigriges technikával egész jól fogták a srácok a halakat, úgyhogy még mielőtt összepakolnék, átmegyek hozzájuk, megnézem ezt a cuccot, mert nem szégyen sohasem tanulni. És hát szeretném megköszönni nektek ezt az egész éves figyelmet, amivel a haladót kísértétek. A jövőre ugye mutattam nektek, hogy a Sonubéccel sikerült egy megállapodást kötnöm, és az ő termékeivel fogok főként horgászni. Nyilván úgy nincsen megtiltva, hogy mással is horgászok, tehát nyilván azért meg fognak majd fordulni még a kezembe más dolgok is, de a zöme az a Sonubécnek a termékei lesznek. Na, most pedig kapásom van. Hát ez az, amikor az ember elköszönne, de nem hagyják a halak, úgyhogy most gyorsan átváltom a kamerát, de közben azért beszélek, ha már így jött össze ez a búcsú hal, mert így is úgy is pakolni fogok. Nagyon pici horog van fönn ezen a szereléken, hiszen ez a etetős botom, ezzel horgáztam meg a etetésemet, ez most mögöle 5 méterrel jött, ahogy mondtam. Na de hát visszatérve akkor a jövő évre, a terveim azok vannak, remélem, hogy időm is lesz rá, ez az év, ez nekem egy kicsit kaotikus a sikeredett, nagyon sok volt a meló, remélem, hogy jövőre egy kicsit könnyebb dolgom lesz, és több időm jut majd a horgászatra, hiszen csak úgy lehet filmezni, hogyha van az embernek elég ideje rá. Közben óvatosan fárasztom a halat, mert szeretném azért megfogni. És ugye mutattam azt is, hogy hogyan készülnek ezek a videók, majd csinálok egy ilyen videót, amelyik azt mutatja be, hogy hogyan oldom meg így egymagam a horgászatokat, illetve magát a videózást. De vannak még terveim ilyen többnapos horgászatra is, de hát meglátjuk majd, mire lesz idő. Na, én kifárasztom ezt a halat, és akkor utána még majd búcsúzkodom. Érdekes ez a Majosligeti tó, hogy a hírek szerint még ilyenkor is felállnak víz közé a halak. És eszembe jutott, hogy annak idején, amikor a Moby Dickre jártunk versenyezni, akkor matchbottal is ilyen egy szem horoggal, szinte csak egy forgó volt, nem is volt tólom, azzal horgáztunk ilyen 50-60 méteres távolságra is, hát amennyire tudtuk, előttük addig a ragasztott csontit, és úgy fogtuk a pontyokat. Hát ez már nagyon régen volt, de még lehet, hogy most is működne ez a technika, lehet rá kell majd próbálnom. Hát lehet ez is egy terv még majd a jövőre nézve. Én azt gondolom, hogy 2022-ben attól függetlenül, hogy nem sok időm volt magára a csatornára, azért jó évet sikerült zárni, hiszen egy metód világbajnokságot sikerült a csapattal ismét megnyerni, úgyhogy most már Magyarország kétszeres világbajnoka ennek a szakágnak, és hát emellett is voltak nagyon szép sikerek az utánpótlásba, Masters féderbe, a sima féderbe is ugye bronzérmes lett a csapat, tehát ott vagyunk azért a elejébe a világnak, mindenbe, női csapatunk is ugye nagyon szépen szerepelt, ott egyéni érmek is voltak, nem is egy. Úgyhogy jó dolog magyar pecásnak lenni, higgyétek el, bárhol a világban járunk. És hát jönnek majd a livestreamek januárba, ha már szóba került a metód világbajnokság, akkor január 3-án majd, vagy 5-én, már nem is tudom pontosan mikorra van betervezve. Erről lehet egy kicsit majd beszélgetni. Egy kicsit így a kulissza mögé, hiszen egy nagyon szuper film készült egyébként róla, Takács Peti jóvoltából. De nyilván minden nem férhet bele egy filmbe, még akkor se, hogyha több mint egy órás. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor gyertek majd a livestreamre is. Lehet nyugodtan kérdezni mindent, el fogok mondani őszintén mindent arról, ami ott történt.
lesznek benne biztos tanulságok, tehát ha nem kérdeztek, akkor is fogok magyarázni. Ezt megígérhetem. Na, itt van már közben előttem a hal. Na, sikerült. Ő a pici horog pici csalira szavazott. Hát nincs neki sem melege, úgy érzem. Na gyere, koma! Ha már te vagy a búcsú hal. Wagner tüske persze beakad, miért is ne? Hát ezzel a kis ponttyal búcsúzom tőletek, illetve a 2022-es esztendőtől. Találkozzunk jövőre is. Mint mondtam, lehet jönni rögtön a livestreamre, és utána pedig, ha ilyen enyhe a tél, akkor még a tél folyamán, ha pedig nem, akkor majd a tavasz elérkeztével jelentkezem ismét a haladóval. Sziasztok! Ja, még el nem felejtem. Ugyan nincsen nálam pezsgő, mert autóval vagyok, de még van egy kicsi teám. Ezzel kocintok az egészségetekre. Most akkor tényleg sziasztok! Csá! Azért a pezsgő jobb lesz szerintem szilveszterkor.